Jó estét kívánok! Ez itt a Bocsina TV magyar adása, én Brassai Hunor vagyok, és köszöntöm stúdiómban vendégeinket. A mai nap folyamán velünk van Kiss Zoltán, önkormányzati képviselő, közgazdász. Jó estét! És Pápai László Zsolt, mérnök, az Erdélyi Magyar Szövetség alelnöke, volt önkormányzati képviselő. Köszöntelek benneteket! Amennyiben megengedik, úgy kötetlen formában tegeződve fogok stúdiónk vendégeivel beszélgetni a mai nap során is. Úgy gondolom, hogy a műsornak a keretei ezt lehetővé teszik, és közvetlenebb módon tudom így megszólítani akkor a jelenlévőket. Elsőként Zoltánhoz fordulnék. Az lenne a kérdésem, hogy 2 percben, amit magadról fontosnak tartasz elmondani, egy rövid bemutatkozó szöveggel kérlek a nézők kedvéért, mondd el, hogy ki is vagy te. Kiss Zoltán vagyok, ebben az évben töltöttem az 50 évet, közgazdász vagyok, az első mandátum a helyi tanácsban. 22 évesen kezdtem el dolgozni Pécskár Rádóral, szinte már több mint 30 éve együtt dolgozunk, hogy mondjuk úgy, szinte. 26 évesen szállodigazgató voltam a Grannál, több céget vezettem, mint elektronikai céget, elektronikai cuccokat hoztunk Londonból, Angliából, több kisebb, nagyobb céget, mármint bútorgyárnak is igazgatója voltam, azokat vezettük, próbáltuk egy minél nagyobb szintre felemelni. Sajnos nem mindig sikerült, nagyon sokszor az állam is nem segített, mármint a bútorgyár szempontjából. És hát ennyi család szempontjából, feleség, 2 gyerek, az második házasságból, de hát az nem egy gond. A fiúm a Westminster londoni egyetemet végezte, a lány mesteri van Kolozsvár, úgyhogy azt mondhatom, hogy ebből a szempontból szerencsés vagyok. Gratulálok és köszönjük szépen. Laci? Hát én rövidebb leszek, mint a múlt héten, tehát hogy aki bővebben érdeklődik, az megnézheti a múlt heti adásunkat. Ez egy reklám, ez itt a reklám helye volt. Tőzsgyökeres Marosvásárhelyi vagyok, én 2 nap múlva töltöm az 50-et, nem is tudtam, hogy egyidősek vagyunk. Köszönöm szépen téged is. Viszont hát én még nagyon kisgyerekek apukája vagyok. Az ikerlányaim előkészítő osztályosak, a fiam pedig még csak középcsoportos. Vásárhelyen jártam iskolába, egyetemre, gyakorlatilag a Szabadság bölcsészkar negyedben születtem, nőttem fel, most meg néhány év kihagyás után megint ott lakom, úgyhogy magamének érzem azt a környéket. Fiatalabb koromban civil szférában voltam nagyon aktív, utána inkább a karrieremnek szenteltem a figyelmet, most már éppen 25 éve dolgozom ugyanannál a multinacionális cégnél, és 6 éve kezdtem el politizálni, amikor is végül is most már 8 éve, 2016-ban a Szabad Emberek Pártjában, majd 2018-tól voltam városi tanácsos egészen idén februárig. Amikor váltottam, és beléptem az Erdélyi Magyar Szövetségbe. Köszönjük szépen a bemutatkozást. Úgy érzem, hogy kicsit visszaélek a műsoridővel, de akkor már én is köszöntöm innen a kisfiamat. Szia Ábel, egy 1,5 éves kisfiúnak vagyok, én is az édesapja. Istenétes. És akkor, hogyha már idáig jutottunk, az lenne a kérésem, vagy az a keresés érkezett irányomba, hogy egy picit bontsuk ki a városi politikai miben létet, ugyanis az emberek eléggé zavarodottan állnak a politikai helyzet előtt, és talán arra gondoltunk itt a meghívottainkkal, hogy egy kis betekintést engednénk abba, hogy hogyan is áll össze a városi önkormányzat, mik a feladatai, mik a kompetenciái, kik alkothatják egyáltalán. Úgyhogy akkor első és bemelegítő kérdésként az lenne a kérdésem, hogy hogyan áll össze a városi tanács jelen pillanatban, de egyáltalán mik azok az alaptételek, ami szerint összeállhat egy önkormányzatnak a tanácsa, a működése, mi ennek a struktúrája? Ez olyan. Hát most éppen előttem ki van nyitva a 2019-es közigazgatási törvény. Ez szabja meg a legkisebb falutól egészen az államfőig, hogy működik a közigazgatás Romániában. És
Ez azt is megszabja, hogy a településeket egy választott testület vezeti. Tehát úgy képzeljük el, ahogy az országot vezeti a parlament, és hozza az országos érvényű törvényeket, úgy helyi szinten létezik egy helyi tanács, lenne bontva községi szinten községi tanács, városi tanács, Vásárhelyen éppen egy municipiumi tanács van, majd van a megyei tanács, amelyik a megyei törvényeket fogadja el. És ugyanez a törvény megszabja, hogy hány lakos után hány képviselő jár. Na már most ez Marosvásárhely esetében 23. A legújabb felmérések szerint valószínűleg ez a szám 4 év múlva csökkenni fog 21-re, mert hogy jelentősen csökkent Marosvásárhelynek a lakossága. Mindenesetre mindig páratlan számú tanácsosa lesz egy településnek, hogy könnyű legyen dönteni. Sajnos Vásárhelynek a lakossága csökken. Ez egy elég nagy probléma, már mint a tanácsosok részéről is, hogy mi próbáljuk Vásárhelyt egy olyan szintre hozni, hogy nőjön a lakossága és ne csökkenjen. Na visszatérve a helyi tanácsra, mindegyik párt jelölt, amelyik a választásokban részt vesz, a szavazatok után szétosszák, hogy hány tanácsost kap. Van egy bizonyos algoritmus, hányan vesznek részt a szavazáson, és annak függvényében elosszák, hogy egy bizonyos szavazat után egy tanácsost kap. És annak függvényében kialakult a mostani tanács, 11 tanácsos RMDS, stb. Bocs. Jó, de mielőtt eljutnánk odáig, tehát azért vegyük lépésről lépésre, nem, hogy ugye igen, most a városban szétnézünk, akkor mindenhol azt látjuk, hogy aláírásokat gyűjtenek. Miért gyűjtik az emberek az aláírást? Mert a választási törvény kimondja, hogy ahhoz, hogy elindulhass egyáltalán a választásokon, meg kell szerezd a választójogú polgárok 1%-ának a támogatását. Igen. Konkrétan ez Marosvásárhelyen azt jelenti, hogy ahhoz, hogy valaki elindulhasson, valamelyik párt jelölhessen tanácsosokat, 1244 szavazatot kell összegyűjteni. Aláírást kell összegyűjteni. Bocsánat, aláírást, de bármennyi tanácsos lenne, az 1244, nem mindegyik tanácsosnak kell 1244, bocsánat. Így van, ez listánként kell megtörténni. Listánként, igen. Tehát minden párt úgy, ahogy az IMS is 1244 aláírást össze kell gyűjtsön, úgy a PMP is össze kell gyűjtse ezt az 1244-et, annak érdekében, hogy egyáltalán megméretkezhessen ezen a versenyen. Gondolom, hogy ez nem lesz gond, ez egy... Nem a gondról van szó, ez is egy erőfeszítés azért, tehát erre is oda kell figyelni. Utána, amikor elindulunk, tehát ahogy mondtad a szavazatokat, összeszámolják az összes szavazatot, amit a tanácsosi listákra minden párt összeszedett. Ez 4 évvel ezelőtt durván olyan 50 000 volt, 49 000, ha jól emlékszem. Igen. És akkor azt elosztják a 23 tanácsosi hellyel, és így kijött 2100 valahány szavazat kellett egy tanácsosi mandátumhoz. Itt szabad ne feled, van egy mágikus szám, az a bizonyos 5%, amit ugye, hogyha nem szedtél össze a választások alkalmával, akkor nem vagy játékos a palettán. Tehát 5% fölött mérik azokat a pártokat, akik mandátumhoz juthatnak az önkormányzatban. Igen. Igen, sajnos ez a választási törvénynek egy olyan kitétele, amivel én abszolút nem értek egyet, mert ezzel nagyon korlátozod azt, hogy egyáltalán a képviseleti jogot ezzel korlátozod, mert miért ne lehetne, tehát gyakorlatilag oda jutunk, az 5% az valahol 4000 valahány szavazatot jelent. Úgyhogy ezzel startból kizárod azt a pártot, amelyiknek esetleg csak egy képviselő jutna be a tanácsba. Tehát most abban a helyzetben vagyunk, hogy aki átlépi az 5%-os küszöböt, annak más startból van 2 tanácsosa. Jó eséllyel, igen. Jó eséllyel, igen. És akkor veszik ezeket a számokat, elosztják kinek hány teljes mandátuma jön ki gyakorlatilag. Tehát mit tudom én, aki elér 10.000 szavazatot, 10.500 szavazatot, annak volt 5 mandátuma. A maradék, de ha ő kapott 11 000-et, akkor azt az 500 különbséget félretették egy kosárba, és akkor visszaosztottak olyan sorrendben, aki a legtöbbet kapta, az kapta a következő mandátumot, esetleg még egyet, ha... Visszaosztottak, de abba az értékbe, hogy mikor egy képviselőnek a szavazat számát elérte, akkor a következő kapta a következő képviselőt a sorrendben. Igen, és hogyha nekem kijött 4,9
tanácsosi mandátumom, akkor valószínűleg én kapok először a visszaosztásból, mert nekem már csak 0,1 kellene ahhoz, hogy a listámat pótoljam. Aki viszont 7,3-at kapott, az majd csak későbbiekben fogja megkapni a visszaosztásból, hogyha marad, hogy teljesítse, komplettálja úgymond a tanácsosi mandátumot. Igen. Valahogy így működik a dolog. Jó, köszönöm szépen. Itt vannak még azért olyan alapkérdések, amiken jó lenne, hogy átszaladjunk a bemelegítő beszélgetés során. Például az embereknél van egy olyan tévképzet, és rengetegszer találkoztam vele, hogy a tanácsos az alkalmazottja a Városházának. Bizonyos emberek azt mondják, hogy igen, mert ott van a tanácsos, és nem üli ki a 8 órás munkaidejét a Városházán. Van egy rossz hírem, ez nem így történik. Tehát a tanácsosi munkát te is szabadidőtökből végzitek, munkahelyről elkérezve ahhoz, hogy ennek a kötelességnek eleget tudjatok tenni. Találkoztok-e ilyen jellegű számonkéréssel, vagy hasonló félreértésekkel, amiket jó lenne elosztatni ahhoz, hogy az emberek egy tisztább képet kapjanak a tanács működéséről? Igen, találkoztunk. Az igazság az, hogy egy bizonyos értékű pénzt kap. Hát egy olyan 1000, most 1276 lej egy hónapra, annak függvényen, hogy minden tanácsgyűlésen, ha részt vesz, ez lehet 1, 2, 3, volt olyan hónap, hogy 4 tanácsgyűlés is volt. Plusz a szakbizottság. Lényegében ezt valamilyen formában, amennyire sok munka van ezzel a tanácssal, hogy mondjam, hogy én szimbolikusnak mondom ezt, mert rengeteg sok szakbizottság van. Főleg, ha az ember jól akarja csinálni. Ha az ember jól akarja csinálni. Vannak olyan tanácsosok, akik, hát például a Lokatív Esszánál én benne vagyok a szakbizottságban, nem láttam 4 év alatt szinte csak egyszer. Én és a kollégám Iszlai Tamás a legtöbbet voltunk ebben a szakbizottságban, de hát akárhányszor hívnak, és vannak olyan szakbizottságok, amelyik van egy fő szakbizottság, ott föltétlenül muszáj jelen lenni, és utána még vannak sok kisebb szakbizottság, ahol mindegyik, hát hogy is mondjam, vannak bizonyos kérések bizonyos szekciókról a polgármesteri hivataltól. És akkor annak függvényében felkérik a segítséget. Egy picit a szakbizottságoknak az összeállításában még, hogyha bele tudnátok minket avatni. Csak kicsit még hozzáfűznék. Tehát van egy olyan felfogás, hogy ott vannak ezek az emberek a tanácsban, és akkora pénzeket felvasalnak, hogy nem tudom hányszor hallottam, hogy azért a nagy fizetésért igazán csinálhatnánk nem tudom mit. Tehát nem vagyunk fizetve, tehát nem vagyunk alkalmazottak a hivatalban. Jó, fizetve vagyunk. Nem fizetést kapunk. Igen. Ülésdíjat kapunk, ami a mindenkori polgármesteri fizetésnek 10%-a. Igen. Tehát úgy jön ki ez a díj. Na már most. Úgy van egy számítás, van egy képlet, tehát a törvény még a képletet is leírja, hogy kell kiszámítani a tanácsosnak az illetményét. Ha részt veszel az összes tanácsülésen, tehát egy mindenképpen van, tehát hónap utolsó csütörtökén van egy tanácsülés, a rendes tanácsülés, de lehet 1, 2, 3, 4, 5, volt olyan, hogy 8 tanácsülés volt egy hónapban, rendkívüli, plusz a főszakbizottságnak, amelyiknek tagja vagy, annak minden ülésén, akkor megkapod ezt az 1270 lejt. Tehát ez a maximum. Ha egyszer hiányoztál, attól függ, miről hiányoztál a szakbizottságról, akkor kevesebbet, ha a tanácsülésről, akkor többet vágnak le. Tehát innen csak lefele van. Van, amikor ők felét is levágták. Volt olyan kollega, aki semmi pénzt nem kapott egy hónapban. Tehát levágnak elég keményen. Tehát ennél fennebb nincs. Úgyhogy nem azért a nagy pénzért ülünk. Na már most, van 5 szakbizottság, 5 fontos szakbizottság, amin minden tanácshatározat át kell menjen, és minden tanácsosnak muszáj tagja lennie bár ennek az egy szakbizottságnak. Ez amiért úgymond fizetik. De azon kívül, most elmondanám a saját példámat, mert azon látszik a legjobban. Tehát én a Költségvetési Szakbizottságnak voltam a titkára, de azon kívül benne voltam a Közlekedési Bizottságban, benne voltam a Közrendészeti Bizottságban, benne voltam a Fakivágó Bizottságban. Ezek mindig összeültek egy hónapban minimum egyszer, és 2-3-4 órát ott töltöttünk. Azon kívül az iskolaszéknek a tagja voltam a Schillernél, a Bölcsészkuban és a Sinkály Liceumban. Na, ezeket a dolgokat nem fizetik. Tehát, ha ezt számszerűsítenénk, nagyon nem éri meg tanácsosnak lenni. Illetve, hogyha... Ha jól akarod csinálni. Mert aki követte a tanácsüléseket, azok
azok láthatták, hogy vannak olyan kollégák, akik 4 év alatt egyszer szót nem kértek. Illetve azt engedjétek meg, hogy ugyancsak szóvá tegyem, hogy a végzettségeteket tekintve, illetve a szakmai karriereteket is nyomon követve, hát nem hiszem, hogy talál a tanácsosi illetményetek az óradíjatokkal, hogyha felszámoljuk azokat az órákat, amelyeket a jól végzett munka érdekében ott kell tölteni. Egyáltalán. Egyáltalán nem. Na, az igazság az, hogy aki ott van, az nem azért megy oda, hogy meggazdagodjon. Legalábbis se én, se a Laci kollégám. Lehet vannak eltérő, de hát nem mondjunk többet erről. Lehet vannak, akik másért is mennek oda. Nagyon fontos az, hogy ha valamit akarsz elérni, valamit a vásárhelyi lakosoké akarsz csinálni, és ez az akarat, sevemész, mindegy, ha fizetik, vagy nem fizetik, nem is kell, hogy fizessék, mert mondom, az egy minimális az összeg, de ha tényleg valamit akarsz változtatni, mész előre. Egyáltalán nem könnyű, nem siránkozni akarok, hanem sokszor van, hogy Laci tudja, mi a kevés tanácsosok között voltunk, aki minden anyagot elolvastunk, és nagyon sokszor egyformán is szavaztunk, vagy ugyanazt a pozíciót vettük fel az anyaghoz viszonyítva. Ugyanazt anélkül, hogy egyeztettünk volna. Nélkül, Sőt, elég távol voltunk, jó 20 méterre voltunk egymástól, még szemeződni se tudtunk. Józan paraszti ész találkozott az asztal két végén? Éppen ezt akarom mondani. És van, amikor van 40-50 anyag, az, ha megszorzod egy minimális 20-30 oldallal, de van, ahol volt 120 oldal is. Illetve egy költségvetésről ne is beszéljünk, ami... Ne beszéljünk. Olyan. Rengeteg. Nem olyan könnyű. És soha nem szerettem elmenni se az iskolába, de se a tanácsba úgy, hogy ne olvassam el, vagy hogy ne tudjam, miről van szó. Ne mondjak nevet egy kollégám, aki mellettem ül, balkész felől, mondjam úgy. Sokszor kérdezi, miről van szó, mert te elolvasod az anyagokat. Parancsolj. De most elérünk egy kényes pontra. Miért van az, hogy sokszor mi egyformán szavaztunk? Néhány tanácsos volt ebben a tanácsban. Azért beszélek múlt időben, mert én már nem vagyok ott, de néhányan még mindig ott vannak. Szerintem sokat veszített a tanács, de reméljük, hogy újból ott lesz. Köszi. Úgy legyen. Nagyon kevesen tudtak, vagy volt nekik szabad saját lelkiismeretük szerint szavazni. Tehát én azért szerintem egy kezemben meg tudom számolni, hogy hány olyan tanácsos volt, aki nem politikai parancsra szavazott. Ha megnézzük a tanácsülést, a legaktívak, akik tényleg hozzászóltak az anyagokhoz, átolvasták az anyagokat, és úgy szavaztak, ahogy jó a városnak, meg a város lakóinak, és nem úgy, ahogy politikai parancsba kapták. Azért, aki nem nézte, annak elmondom. Hát a PMP-től ketten, mi ketten a Poltól, és néha a Pro-Romániától. Tehát ott is megvolt azért az 5. Nem politikai parancsra jött. Mert ő volt a... ő magától jöhetett. De a politikai parancsot nem lehet az észérvekkel, egy konstruktív vitával kivédeni, mert nekünk az az érzésünk annak, aki nézi a tanácsülésnek a közvetítését, hogy ha az ember jön kellően megalapozott érvekkel, számításokkal, pénzügyi beszámolókkal, akkor azt tudja mondani, hogy fiúk, ez nem fogja ütni a széle a hosszát, és mégis azt látjuk, hogy a pénz az csurog ki a városnak a kezei közül néha napján, és egyszerűen nem tudjuk elképzelni, mi történhetett ott, hogy nem lehetett meggyőzni őket, hogy ez nem lesz mondjuk nyereséges. Nem lehetett meggyőzni 2 ok miatt. Általában a nagyobb viták a szakbizottságban folytak. Legalábbis a költségvetésiben. Ahol meg lehetett győzni, tehát én ott nagyon sok mindent át tudtam vinni a Költségvetési Bizottságon, olyasmiket, amire nem voltak felkészülve. Most mindig így beszélünk harmadik személyben, de mondjuk tisztán, tehát ezt a várost 30 éve az RMDSZ vezeti. Igen. Vagy ilyen, vagy olyan formátumban, ilyen-olyan koalícióban vagy egyedül, de mindig ők vezették. Most is van 11 tanácsosok, gyakorlatilag megkerülhetetlenek. Nagyon nehéz összehozni a másik 12 szavazatot. Egy ellenzéket, hogy egy ellenzéket. Néha sikerült. Gyakorlatilag mindenki más, aki nem az RMDSZ, az egy irányba kellene szavazni, ahhoz, hogy le lehessen őket szavazni. Az azért elég nehéz. Igen. Mert azért különböző ideológiák vannak, de jó ügy érdekében megtörtént egy párszor, hogy sikerült összehozni az ellenzéket. De akkor se lehet összehozni a 2/3, ami mindenféle, tehát a kényesebb dolgokhoz 16 szavazat kell. A vagyoni jellegű. A vagyoni jellegűekhez. Úgyhogy RMDSZ nélkül ebben a városban vagyoni jellegű szavazás nem történik.
Amit ők akarnak, az úgy történik. Na már most az történt az elmúlt években, hogy most én összehasonlítom az előző mandátummal, ahol azért kemény viták folytak úgy a szakbizottságban, mint a plénumban, és látszott, hogy meg lehetett az embereket győzni. Most az RMDSZ tart egy frakcióülést hétfőn, és utána kedden, szerdán vannak a szakbizottsági ülések. És ők már úgy jönnek, hogy már el van döntve, tehát hozzák a 40 napirendi pontot, és oda van írva magának, hogy így vagy úgy szavazok. Előre el van döntve. Előre el van minden döntve. Ez a te személyes megélésed is, hogy lepörögnek az észérvek, hogyha... 100%-osan előre meg van tárgyalva, el van döntve. Na most már nem is lenne gond, ha helyesek lennének a döntések. De sokszor én azt mondom, s Laci itt van, hogy konfirmálja, hogy a város ellen vannak bizonyos döntések. Adok egy szimpla példát, de majd rátérünk ezekre is. A múlt hónapban megszavazták azt, hogy 1.300.000 eurói, kereken mondom, vásároljanak meg egy épületet itt a főtér közepén, egy gyenge épületet, egy könyvtárnak, könyvesboltnak. Vásárhelynek nincsenek meg a kerülőutai. Vásárhelynek millió egy problémái vannak, nemhogy elpazaroljunk mi 1.300.000 eurót csak a vásárlásé, és gondolom, hogy minim 1 millió eurót bele kell fektetni. Miért mondom ezt? És általában így az összegekkel és a lehetőségekkel játszadozok. Mi a cégnél körülbelül egy olyan 100-120 bérlőt tartunk a cégnél, 30-40 üzlethelyiséget, építkezéssel foglalkoztunk, és tudom a piaci árakat, ha éjjel is álmomba felébresznek, akármilyen zónában meg tudom mondani, hogy mennyit ér egy négyzetméter épület, és mennyit ér egy négyzetméter bér. De majd rátérünk ezekre is. Folytassuk. Itt egy gondolatot, hogyha megengedsz. Az ember megérti, hogy vannak stratégiai jellegű beruházások, és én legyek az utolsó, aki egy könyvtárnak a kialakítását kritizálná, de vannak olyan ágazatok, amik nem fognak profitot termelni, tehát ha a világ legjobb könyvtárát készített sem valószínű, hogy vissza fogja termelni azt az anyagi befektetést rövid időn belül, amelyet ráköltöttél. De most mondtál egy nagyon fontos dolgot. És tévesen gondolkoztál is, már elnézést. Parancsolj, javíts ki. A város nem kell olyasmivel foglalkozzon, ami profitot termel. Tehát a városnak nem kell gazdasági tevékenységet folytatnia. Na de visszatérve, most rossz befektetésekkel csináljon. Ellentmondok én, mert szükségünk van a kultúrára. Ez az igazság. De milyen árral, mekkora erőfeszítéssel. A városnak vannak épületei a főtéren, amik 6-7-8 éve nincsenek üzemeltetve. Nem termelnek semmit. Miért nem használjuk fel azokat? Illetve van egy olyan gondolatiság is több európai nagyvárosban, de akár vásárhely méretű városokban is tapasztaltam, hogy bizonyos büntető jellegű adót szabnak ki azokra, akik parlagon hagyják azokat az épületeket, amelyeket nem lehet hasznosítani stratégiai környezetben. Tehát, hogyha mondjuk egy egyetemi kampusz mellett nekem megvásároltam egy blokkot, és tudatosan gerjesztem ezzel a lakhatási válságot, akkor igenis 2-3%-kal megemelik más európai városokban itt az adóját ezeknek az ingatlanoknak. Nálunk is van. Mit mondtál? 2-3%-ot? Igen. Mennyi nálunk? 400%? Igen. Tehát... Jó, de ezek a nagyon lerombolt, rongált homlokzatokra. Én értem, de 500%. De nem lehet egyből 500%-ot. Nem, büntess meg azt az embert. Első évben megnöveled 100%-kal. Ha nem csinál semmit, megnöveled 200-zal. Megnöveled 300-zal, fokozatosan. De nem az, hogy most fizeted, mit tudom én, 500 lejt, és jövőtől fizet 2500 lejt. Bizonyos polgármesteri hivatalok csináltak olyant is, nem tudom most fejből pontosan megmondani, hogy adtak formailag egy kölcsönt, megjavították ők a homlokzatot, ha már erről beszélünk, és idővel az illető vissza tudta fizetni. Mondok ennél jobbat. Nagykárolyban a főteret úgy újították fel, hogy a polgármesteri hivatal közben járt, hogy a tulaj tudjon európai alapokra pályázni, és abból felújítani a homlokzatot. Beszélünk egy 30 000-es lakosságú városról, ahol erre volt kapacitása. És van egy gyönyörű főtere. Így van. Igen. És visszatérve a rossz befektetésekre, nem látom azt a térképet, és muszáj ezt elmondjuk. Tehát... Tedd szóvá, hogy melyik térképről is volna szó. Nem, hát vásárhelyi térképet láttam ott kitéve a falra. Tehát akkor
nekem nem tudom, égnek áll a hátamon a szőr, amikor ilyenek jönnek mondjuk 1 hónap eltéréssel, vagy 2 hónap eltéréssel, hogy van egy hatalmas területe a városnak a megyes falván, a faluban. Jó, mezőgazdasági terület, nincsen közművesítve, stb. Igen, 8,9 hektár az Albini utca, vagyis a Méhecskei, mondjuk így, Igen. Méhecske utcában. Tehát majdnem 9 hektár, Igen. ami a városé. Haszonbérbe adjuk bagóért, mert tényleg bagóért adtuk. Igen, és ide visszatérek, volt egy érdekes helyzet. Elindították 0,28 centért, 0,28 euróért. Eurocentért mondom. 0,28 euróért, vagy 28 centért, bocsánat. A koncesziót per négyzetméter per év. Per év? Per év. Ez milyen viszonyban van a piaci árral? Köszönöm viszonyban. Hát annyira lentelen, hogy nem is lehet összehasonlítani. Ugyanakkor vele szembe 7 euró per négyzetméter volt a koncesszió, amiért meg is kötötték a szerződést. Az igen. Na most már, valamilyen formában a tanácsgyűlésen én sikerült felhozzam 7 euróig. Azt mondtam, de ha vele szembe eladták, már odaadták 7 euróig, adjátok ezt is. Ugyanott van. Ugyanott van 7 euróig. Piaci ár alatt mi értelme van? Na most már történt még ez is piaci ár alatt volt. Igen, történt egy olyasmi, hogy folytassam a történetet, hogy mikor én egyszer pont a kollégámmal, Pészkár Rádóval Bukarestben voltunk, visszatértek, lecsökkentették mégis valahogy a 7-re 1,28-ra. De miért? Azért, mert mikor elindították az első koncessziót, én úgy mondtam azt, hogy ez személyre volt alkalmazva. Ilyent még nem láttam. Megkérdeztem a lányokat, hogy lehet azt, hogy kód után már, hogy mondjam, kód KN, ahogy mondjam, ugye a kereskedelmi aktivitások kódja után adsz te egy koncesziót. Gyógyszerraktárnak. Tehát, és így hogy volt a értsék dokumentáció. A nézők. Tehát a város, tehát így jön be az anyag a tanácsba, hogy ezt a majdnem 9 hektárt koncesszióba adjuk gyógyszerlerakat létrehozása céljából. Tehát a vesszőig rendben is volt, ugyanis Igen. ezt nem szokták meghatározni, hanem koncesszióba adjuk-e a területet. Úgy van, igen, és versenytárgyalás lesz, és jön 20 cég, és lehet, hogy autóalkatrészt akar forgalmazni. Épp azt akartam én mondani, hogy megkérdeztem a lányoktól a komisszióba, ha Mercedes akar autógyárat csinálni, tud-e? Hát nyikorogni kezdtek, és végül azt mondtam, hogy nem tud. Mert így van az anyag. Mert így van az anyag előkészítve, hogy annak volt dedikációval. És ez most történt? 2 éve? Igen, 2 éve. Na de legyen érdekesebb, hogy ha már eszed, a Hirschmann, ha megnézem én, hogy pontos legyek, én mindig papírokkal szoktam dolgozni. A Hirschmann... Digitalizáció. Ha jól tudom, 2002-ben, igen, 2002-ben kért 2,5 hektár területet. Tehát ennek egy harmadát. Ennek egy harmadát, hogy építsen egy gyárat. Személyesen voltam az igazgatónál, és megkérdeztem, uram, mit akarnak, hogy akarnak, mivel tudunk segíteni, ha sikerül. Akarunk egy új gyárat csinálni, megvan a költségvetésük, semmi gond. Hát nem is gondoltam, hogy a polgármesteri hivataltól kapnak egy olyan választ, hogy nincsen területünk ilyesmire. És sajnos megcsinálta a gyárat Szentpálon. Igen. Na ez körülbelül a vásárhely költségvetésének egy olyan körülbelül 2 millió euró per évi veszteség. Sajnos nem felel senki. És mai napig vannak vásárhelyek, akik ingáznak Szentpálra a gyárba dolgozni. És vannak, azt sem lehet mondani, hogy nem voltak versenyképes fizetések. Vannak Szenttannáról, van. Ez is egy ok volt. Mondom, én nagyon örvendek, minél közelebb, hol lehetne ezt. És miért? Mi is akarunk fejlődni, a város is akar fejlődni, plusz nagyon sokan vásárhelyről ingáznak Szentpálra, plusz Szentannában van, aki régenből jön, sokkal könnyebb lett volna. Így igaz. De amit akartam mondani a telekkel, hogy koncesszióba adjuk azt a majdnem 9 hektárt, és közben jönnek egy másik anyaggal, hogy vegyen a város 1,5 hektárt, 2 hektárt a Bodoni utcában, hogy legyen ahova a buszokat parkolni, az még érdekesebb. 6 millió euróért. Nem 26? Nem 26? Nem. Hülyeséget beszélek? Nem. 2.600.000. Bocsánat, 2.600.000 euró volt, az a Bodoni útban, az a lerombolt
helység. A volt támudvaraj, mondjuk úgy, aki Vásárhely is ismeri, az se lett volna egy gond. De négyzetméterre mennyi? Közbevetést engedjetek meg számomra. Tehát most így, ahogy előttem van Vásárhely térképe, én azon gondolkodom, hogy a leendő terelőutak, már ha komolyan vesszük őket, akkor ugye ott Megyes falván be tudtak volna csatlakozni, és ott például akár ezen a telephelyen is, vagy ezen a majdnem 9 hektáros területen is lehetett volna a buszparkot kihasítani számára. Lehetett volna, mi ajánltuk oda is. erre a 6-os, a 2B, ott mennek el, tehát ott nyugodtan lehetne ott. És ez egy központi része lesz a városnak, amikor a terelőutak ténylegesen... Ha így is gondolkozunk, de a buszok azok parkolhatnak akárhol a város szélén. Itt egyáltalán a koncepcióval van a baj. Van egy hatalmas területed, amit odaadsz bagóért, és nem tudom hányszoros áron akarsz venni egy másikat. Engedj meg ezt a játékot. A koncepció és a koncesszió az, ami gond. Igen. És sajnos így játszadoznak a város jövőjével, a gyerekeink jövőjével, mert itt elveszem 2 millió eurót ott túl. Szerencsére én benne voltam a komisszióban, amelyik voltam a helyszínen is, megnéztük, nagyon le volt rombolva, megmondtam a véleményemet, hogy semmiképpen se érdemes ezt az épületet megvásárolni, mert nem éri meg, csak az, hogy buszokat parkoljunk ott. És szembe a Renániának az épületét eladták 40 euró per négyzetméter a területet, és az épület modern volt, ezt el akarták adni 140-ről, valamit lecsökkentettek, de most már az a differencia, az a 100 euró, vajon kinek a zsebébe kellett volna? Jó, de akkor számszerűsítsük. Tehát itt 140 euró négyzetméterre, és túl meg akkor felértékelték azt a... Felértékelték azt 2,8 euróra, mert általában a koncessziónak úgy veszik, hogy elosszák 10-zel. Egy olyan kérdésem lenne, hogy... De még egyszer, ezt muszáj kihangsúlyozni. Tehát odaadunk valamit, amit felértékelünk 2,8 euróért, és meg akarunk venni valamit 140 euróért. Igen. Normálisak vagyunk? Mit tehet ilyenkor az egyszerű ellenzéki politikus, hogy nyugodt lelkiismerettel tudjon lefeküdni? Mit tehet a nap végén meghúzni a vonalat, és azt mondani, hogy én ehhez nem adom a nevem? Mi ennek a következménye? Mi a kifutási lehetősége lévén, hogy ahogy mondtátok, egyetlen egy tanácsosi szavazat kell ahhoz, hogy többsége legyen ennek az elképzelésnek? Ahogy megmondod az őszinte véleményt, sokszor cirkuszoltunk, sokszor veszekedtünk, sokszor kiabáltunk egymásnak, sokszor volt, mikor Nem egymásnak. Nem egymásnak. Egy másik másnak. Hogy, Lacival mindig ilyen szempontból egyetértettünk, mindig a városért harcoltunk, de volt olyan helyzet, mikor a többség döntött. Ha vesszük ezt az 1.300.000 eurós vásárlási lehetőséget, nem vásárolták meg, de következik. Megszavazta a 11 tanácsos az RMDS-től, megszavazta a Claudio Major, és megszavazta a Sergiu Papuca a PSD-től. Most már nem rosszféle lennék, azt mondanám, hogy végre van egy komfortábil, hogy mondjam, többség a tanácsban, de sajnos én nem gondoltam, hogy ilyen is. Gyönyörű barátság kezdete? Igen. Vagy egy régi barátságnak folytatása. Folytatás, igen. Ilyen szempontból. És van, amikor lehet, van, amikor tényleg, ha a helyzettől függ, nem, hogy megijednek, félnek tovább lépni, és akkor azt mondják, oké, elhalasszuk. Van, amikor tovább mennek. És nincs mit csinálja, mert annyira kevesen vagyunk az ellenzékben, hogy sajnos... Illetve papíron többségben vagytok. De papíron csak most. Igen, mert az első 3 évben a liberális párt az mindent megszavazott, amit az RMDS előterjesztett. Legyünk ferek, lévén, hogy ők adták az alpolgármestert, ők is kormányon voltak, tehát ez egy szimbiózisnak volt tekinthető. Érdekes volt ott a félresiklása a történetnek. De most is ők adják az alpolgármestert. Igen. Bocsánat, ezt muszáj. Aki egyébként egy nagyon korrekt valaki. Tehát én nagyon jól egyeztem vele. Igen, és egyezek most is vele. A koalíciós cicaharcot mosolyogtam meg, és ezt még egyszer elnézést. Több profizmust kérek magamtól. De megkérdezted, hogy mit lehet csinálni. Hát azt lehet csinálni, az ember veri az asztalt, elmondja az érveit szakbizottságba, utána elmondja a plénumban, ha a szakbizottságban nem jutott semmire. Ellene szavaz, nyilvánosságra hozza, előtte megírja, próbál nyomást gyakorolni a többiekre így vagy úgy, és utána ez van. Tehát tényleg megtetted, amit
Amit tudtál este megtetted. nyugodtan feküdtél le, nyugodtan tudtál aludni, sőt, zavart, hogy nem sikerült. Adhatok még más példákat is. Valamikor szinte 2 évvel meg akarták vásárolni az EON épületét a Dózsa György utcában, a Kaufland mellett, az 2 millió euró volt. Miért? Az adóhivatalt oda költöztetni, mikor az adóhivatal tudjuk, hogy hát normálisan a digitalizál. Mindenki kártyával fizeti, és ez a folyamat minél kevesebb kéne legyenek a digitalizálásért. Nem volt lift egy 4 emeletes épületnek, nem volt parkolóhelye. Azt mondták, hogy semmi gond, parkolnak a Kauflandba, akik jönnek az adóhivatalhoz. Jó, de lift, majd meglássuk, hogy miként. És ez 2 millió euró. Még 1 millió eurót rá kellett volna fektetni, és miért? Az adóhivatalnak, mikor kereken körbe a polgármesteri hivatal mellett ott van az Ábrám Jámkónak a bentlakása, ami 3 vagy 4 szintes. 2015-től semmi sincsen, be van zárva. Ugyanakkor... Nem 15-től, De 2015 beszéltem az igazgatónővel, hogy ott működött a Csegziféle de az emeleten nem, tudományos, fantasztikus tudományos egyetem, vagy az fenn volt az emeleten, jó, de hát az minimális volt. Ezt a földszintre kellett volna, a földszintet nem használták. De ugyanakkor, én adtam egy másik példát, csak nem akarják. A Kutézáncai utcában a Carrefour háta megett, ahol van a Diamant piac, igen. Ott van egy 600 négyzetméteres kazánház, amelyiknek a magassága, a beltéri magasság egy olyan 6 méter, 2 szintet lehetett volna, az már 1200 a négyzetméter, alul van egy olyan 400 méteres pince, autóval is be lehetett volna menni, parkolóhelyek kereken körben ott van a napi piac, és volt az a kicsi adóhivatal részlege a polgármesteri hivatalnak, és ne felejtkezzünk el, hogy körülbelül 40% a vásárhelyi lakosoknak a Tudorban vannak. Igen. És könnyebb a buszokkal oda jutni, bárhonnan sokkal könnyebb megközelíteni. Na, de hogy menjünk még tovább, ha pont az adóhivatalról beszélünk. Most van egy olyasmi, hogy a volt Szállóbriszernek az épületét bérelik 10.444 euróé per hónap. Úgyhogy a polgármesteri hivatal minden hónapban 10.000 eurót fizet bért. És nem olyan könnyű eljutni az Álea a turbina partjára, hogy mondjam úgy. Parkolóhelyek nincsenek ott, mert ott parkolnak, akik közakaszerni dolgoznak, meg jönnek, és a busz is elég messze van. Ez így van. Engedjétek meg, hogy tovább bevezünk más vizekre. Gondolom, hogy rengeteg példa van még a tarsolyotokban, és bennem is fölébresztettétek a gyanakvást, hogy vajon milyen százalékban lehetnek a városnak az ingatlanjai kihasználva, mert ez egy érdekes kadaszteri felmérésnek az eredménye lehetne. Egy picit rugaszkodjunk el az eddigi témáktól, és beszéljünk az idei választásoknak a tétjéről. Arra kérnélek benneteket, hogy pár szóban mutassátok be a pártotokat, és hogy milyen elképzeléssel, milyen konkrét stratégiával, mi a lándzsa hegye a kommunikációtoknak, amit szeretnétek bevinni, keresztülvinni a következő önkormányzati mandátum során. És akkor most Laci, kezdjétek erre. Pedig épp akartam mondani, hogy Zoli kezdje. Nekem mindegy, kezdhetem én is. A PMP-nek az elnöke, a vásárhelyi elnöke, Pészkár Rádu Mircea. Azt lehet mondani, hogy hát egy román párt, de mi mindig a magyar-román együttműködésé harcoltunk. Én magyar vagyok, hát Rádunál dolgozok 30 éve, magyar igazgató volt a gyárnál, rengeteg sok magyar kollégánk, soha nem volt semmiféle etnikai probléma, semmiféle nézeteltérés ezen a szinten. Bárki lehetett, bárhonnat, a teljesítmény, az embernek a minősége számított. Na. És mi ezzel is megyünk tovább. Mit mondjak, már ő mind polgármester be is jelentette megy a polgármesteri választásokra, mármint a jelölését, a szombati konferencián bejelentette. Mi reméljük, hogy minél többet tudunk Vásárhelynek hozni, minél több, ha nem is nyerjük meg a polgármesteri hivatalt, minél több tanácsosunk lesz, és nagyon fontos az, hogy ki és miért megy oda. Ez egy érdekes kérdés, amit
lehet, ha még lesznek más meghívottak is, lehet pont polgármesteri jelöltek, miért is akarnak? Ezt, ha megnézzük, az összes körképet, ki vajon miért akar menni? És tényleg mennyi jót tud hozni Vásárhelynek? Mert most már vannak olyanok, akik már tudjuk, hogy mit tudnak, és mit csináltak, és vajon miért akarnak újra? Vagy miért akarják újra ezt csinálni? Mármint polgármester jelöltnek, én Pécskár Rádúrra értem, ő bemutatta, mint a magánvállalkozó karrierjébe, hogy mit tudott, hogy mint miként. Az állama soha nem dolgozott. Nagyon sokan mondták, hogy hát hogy is szerezte ezt a nagy vagyonát. Kint dolgozott, nagyon sok cége volt, külföldön, Ausztráliában is volt cége, Londonban is volt rengeteg sok cége, a svédekkel is dolgozott, bútorgyárjai voltak, elektronikai cuccokat gyártott, szállodái voltak, csak átadta a lányának, vagyis bizonyított ebből a szempontból. Valamit akar csinálni a városért. Laci, parancsolj! Folytatom a mondatot. Igen, én is szeretnék valamit csinálni ezért a városért. Szerintem, aki követte azt, hogy mit csináltam az elmúlt 6 évben, az láthatta, hogy hogyan gondolkodom, láthatta, hogy soha nem szavaztam politikai parancsra, és amiért én pártot váltottam, azért én még ugyanaz az ember maradtam. Sokan kérdezték, hogy miért jöttem el a Polból. Elnézést, egy közbevetést. Te váltottál pártot, vagy a pártod váltott téged? Én adtam be a felmondásom. Tehát... Most közbeszólok én, nagyon nagy veszteség van a Polnál ilyen szempontból. Én azt mondom, hogy Laci az egyik legjobb tanácsos volt, és nagy veszteség. És talán lesz is. Reméljük a legjobbakat. Most adott pillanatban elfogyott a levegő körülöttem a Polban, úgy én maradtam a kirakat magyar. Tehát ugye román-magyar együttműködés, a Pol az így indult, ugye, hogy megszorítani a vegyes családokat, megszorítani mind a két oldalt, és ez működött is egy jó darabig. Viszont szépen lassan azért sok emberkéről kiderült, hogy csak érdekből van ott, és csak érdekből mondja ezt, és valójában nem így gondolkodik. Éppen a múlt héten a 4. elég fontos személy jelentette be, hogy az AUR színeiben indul polgármesternek. Na hát a román-magyar közös gondolkodás és munka és az AUR az szerintem nem igazán egy kategória. Úgyhogy igen, én szeretném folytatni az önkormányzati munkát, mert lehet ott jól dolgozni, lehet ott a várost képviselni, a város lakók érdekeit képviselni, és nem parancsra szavazni. És azt szeretném, ha bejutok, hogy átláthatóbbá tenni a közigazgatást. Tehát most is ugye van egy érvényben levő tanácshatározat, hogy fel kell tenni az internetre a szerződéseket és a kibocsátott számlákat és a kifizetéseket. Viszont ezt olyan szépen megoldják, hogy az állomány nevéből nem lehet rájönni, hogy miről van szó. Tehát ha te konkrétan keresel egy szerződést, akkor mindeniket külön-külön meg kell nyissad, mert egy szám a neve, legalább hónaponként be vannak osztva, akkor is meg kell nyissad 15-20-30 dokumentumot, ha tudod, hogy melyik hónapban volt megkötve az a szerződés. Na igen. És ezt valahogy át kell úgy dolgozni, hogy a nevében szerepeljen az, hogy mit tudom én, Salubritate Stradale Silevi. Ez egy érdekes, erre vissza lehet térni, mert ez egy nagyon érdekes dolog, de folytassuk. Mert akkor le lehet követni, hogy mi történik. És a kifizetéseknél is. Nem csak a vagy valahogy egy linket be, hogy amikor te megnyitod a kifizetést, akkor beugorjon a számla, és onnan beugorjon a szerződés. Mert ez most ilyen porhintés, ami történik. Tehát és most már én feltenném a kérdést, vajon miért nem történik ez? Na vajon? A transzparencia illúziója. Azért, mert se az előző városvezetésnek, se mostanának nem igazán érdeke, hogy átláthatóak legyenek a dolgok. Egy kérdést engedjetek meg közbevetésként, hogy a hatalomnak ugye mindig az problémás, hogyha be kell számolni dolgokról, és az mindenkori ellenzéknek a feladata az, hogy egy picit fényderítsen azokra a dolgokra, amik működési anomáliák. Ha gondolod, én mondhatok, én mindig az adatok embere voltam, mindig sok papír volt körülöttem, és mindig azt szerettem, ha valamit mondtam, azt fedezzék a számok. Ha
beszélünk mi pont, ne beszéljünk, hanem a takarításról, a Szileviről, csak mondjuk azt, hogy a Hoel takarítási szerződésről, ha pont a Szileviről volt. Végülis nem kell nem kell a Szileviről beszélnünk, mert általában a problémának nem feltétlenül az a része, hogy kivégzi maga a szerződés. Kivégzi, és jó, de én azért mondtam ezt a nevet, mert ha rátérsz így, valahol a hátterek is kivilágosodnak. Na, ez egy másik beszélgetés. Most már, éppen azt mondom, hogy egy picit eltértünk. Ha megnézem a 2016-os évet, a Hoel takarítási szerződés 3 millió lej volt. Kezdjük 2017, 3 millió, 3 millió 500, 1 millió 900, 2021-ben 3 millió 900 lej, 2023-ban felment 13 millió lejre. Vagyis ez egy szinte 2 millió eurós plusz. És ha gondolkozunk most, hogy ez 2013 decemberében volt, vagyis a 2024-es évre volt aláírva. Nagyon keveset volt a szerződés nyilvános. De ez a globális felmelegedésnek a hatása. Drágább elvinni a havat. És hirtelen annyi... Hűtőskocsival kell szállítani a havat, nehogy elolvadjon. Pontosan. Na most már, ha rossz félenek megkérdezném, miért ez a 2 millió pluszba? Mert csak a marosvásári lakosok fizetik ki. Épp annyi hó volt ezen a télen? Na jó, azért azt tisztázzuk, hogy mit jelent egy Hoel takarítási szerződés. Tehát azt jelenti, hogy 3-4-5 hóeke készenlétben áll, kell fizetni a sofőrt, kell fizetni a rakodószemélyzetet, amelyik ül és várja, hogy mikor fog lehulni a hó. Tehát ez nem egy folyamatos munkavégzés. Nem, de folyamatos készenlétben állás, amit neked kell fizetni. Egyetértek vele. Ezért lenne sokkal jobb, ha a város végezné ezt. Pontosan. Akár a virágkertészet, akár valamelyik más osztály, megvenni 4 autót, amire amikor jön a hó, felszereled a hóekét. Már elnézést, de... Egyébként leszeded, és használod másra az autót és a sofőrt. Az előző példákból épp az jött le, hogy a város az nagyon rossz gazda bizonyos tekintetben, hogyha ingatlanról van szó. Sajnos, ha ingatlanokról van szó. Rossz gazda, vagy észszerűtlenül gazdálkodik? Szerintem érdekből gazda. Mert nem lehet azt, hogy van egy bizonyos kronológia, van egy bizonyos folyamatosság. Nem nőhetett annyit az üzemanyag, nem nőttek annyit a fizetések, hogy te egyik évre a másikra 2 millió eurót rásozzál, vagyis beszéljünk lejbe akkor. 3 millió 900-ról te felmégy 13 millió 441 lejre. Rengeteg. Indoklás nem hangzott el ehhez a tanácsanyaghoz? Kérem? Indoklásban mi hangzott el, hogy miért ennyire... Hát nem volt indoklás, mert a tanácshatározat megvolt, és a szerződést utólag... Mi nem is szavaztunk rá, úgyhogy ezek megvoltak. Gyönyörű. Nem volt erre indoklás. Ellene szavaztunk. Azért rengeteg vállalkozóval kommunikáltok nap mint nap, és az lenne a kérdésem, hogy egyrészt szóba állva ezekkel a vállalkozókkal, mennyire látjátok vállalkozásbarátnak, vállalkozás segítőnek az önkormányzatot? Itt gondolok arra, hogy kezembe akadt egy érdekes számadat, 300 000 euró feletti befektetésnél adómentességet biztosít a város bizonyos befektetőknek, és kérdés az, hogy itt érdemes mondjuk adómentességgel jutalmazni, mondjuk legutóbb például a TopMed kapta meg az adómentességet, nem-e jobb, nem-e gazdaságosabb a helyi KKV kis és középvállalkozói szektornak segítséget nyújtani, mert sajnos azt látjuk, hogy lehet, hogy most a Lidl kap 300 000 eurós támogatást, de ő a profit után nem fog itt adózni, megfogja és kitalicskázza ügyesen, nem csak a városból, az országból is, és valahol a Kajmán-szigeteken majd lehet, hogy fixen adózik utána. Egy csomó dolog történt ebben a városban, ebben a tanácsban, ami törvényesnek törvényes, csak nem etikus, vagy nem morális. Tehát most ezért nagyon nem fog szeretni az egyik polgármester jelölt, de nekem lesülne a képemről a bőr, hogy én kiálljak, hogy én most megmentem a várost, és én milyen faszagyerek vagyok, és milyen polgármester leszek, és közben most már második éve kérek adómentességet a befektetésem után. Tehát gyakorlatilag nem megkárosítom, de kevesebb pénz jön be abba a városkasszába, amiből én majd szeretnék gazdálkodni. Nem megkárosítod, csak szeretnéd. Ugye a polgármester jelölt nevében mondva ezt. Nem megkárosítás, csak egyszerűen kevesebb pénz jön be. Hát ez egy...
De törvényes. Igen. Törvényesnek törvényes, de etikusnak nagyon nem. Én egyetértek azzal, ha jönne egy befektető, és azt mondaná, hogy most felhúzunk egy gyárat, belefektetjük azt a 3-4-500 ezer eurót, létrehozunk 100 munkahelyet, vagy 200-at, és akkor oké, megkapja azt hiszem 50%-os kedvezményt kap a helyi adóból max. 3 évig, mintha. De egy olyan, mint az a kórház, amelyik már fel van húzva nem tudom hány éve, és ott mindenféle makinációk vannak, mert nem tudom hány cég létezik, és akkor az egyik cégre átíratjuk az alkalmazottakat, hogy legyen meg a szám, hogy kaphassa meg ezt a kedvezményt, ez szerintem pofátlanság. Arról ne beszéljünk, hogy lehetett felhúzni ezt a kórházat parkolóhelyek nélkül. Igen, ez egy érdekes kérdés. Urbanisztikai szempontokból nagyon sok problémák vannak Vásárhelyen, de erre átörünk. Szerintem egy egész műsor nem lenne elég, hogy mennyi probléma van Vásárhelyen, és sajnos a hivatalnak a beleegyezésével történnek ezek a, mondjam, átlag legális építkezési engedélyek. Folytasd, bocsánat, ne, semmi gond. Éppen kaptam egy kommentet. Van az a beruházás a régi Szerpentinen, amit most visszavontak napirendről legutóbb. Igen. És kaptam egy olyat, hogy tehát lesovinisztáztak, és hogy etnikai alapon támadtam meg azt a beruházást, és hogy jó, hogy a közlekedési bizottságban megszavaztam, most meg megtámadom közlekedési szempontból. És mondtam, hogy emberkék, közlekedési bizottságban muszáj volt megszavazzam, mert ott csak arról volt szó, hogy hány parkolóhely lesz, és a törvényes előírásokat betartotta. Tehát én, apropó bizottságok és működés. Tehát én nem tudom elvágni a közlekedési bizottságban az anyagot, azért, mert az urbanisztikai mutatóival baj van. Az egy más táltészta. És itt jutunk az urbanisztikához, ahol kitalálta ugye a főépítész, hogy egy akkora kicsi területen nem lehet felhúzni egy nem tudom hány lakást és irodát, meg orvosrendelőt, meg mit akartak, mert az lakóövezet. És meg volt szabva, hogy 20%-ot lehet elfoglalni a telekből. Ennek meg el kellett foglalni 65%-ot. Ugye a törvény kimondja, hogy egyszer lehet ezeken a mutatókon változtatni, max 30%-kal. Most 20-ról 65-ig eljutni 30%-kal képtelenség. És mit talál ki a főépítész asszony? Hogy a nagy lakóövezet közepén egy kicsi területet átminősít vegyes felhasználásúvá, ami már megengedi a 65%-os telegelfoglalást. Tehát ide jutottunk, hogy mindenképpen valahogy a kiskaput megtalálják, hogy megengedjék. Játék a számokkal. De ez nem játék a számokkal, ez annál több. Szerintem ez már a törvénytelenség határát nagyon súrolja. Ugyanezt eljátszották a Segesvári út és a Szapiencia között, valaki kitalálta, hogy felépít egy 13-14 emeletes hotelt. Na most oda a vonatkozó szabályok azt mondják, hogy maximum földszint plusz 1 emeletet lehet, mert olyan a zóna. Ez az általános városrendészeti tervben az zónának a meghatározása és a rá vonatkozó szabályok. Erre kitalálták, hogy azt a környéket átminősítik lakonegyed központtá. És akkor már fel lehet húzni 13 emeletet. Tehát most gyakorlatilag a Gyümölcsös át van minősítve lakonegyed központtá. Most gyakorlatilag az lesz, hogy kijátszuk ügyesen egyik-másik, főleg városszéli telket, hogy akkor most ezt átadom Marosszent Annának, mert ott majd lehet 10 emeletest építeni, ha oda tartozik. De nem kell. De fordítva. A teremtelepülésekért a megyei főépítész felel, az egy kicsit normálisabban gondolkozik. Az nem fog megengedni egy 10 emeletes tömbházat Szent Anna határában. Úgyhogy pont fordítva fog történni, hogy majd átadjuk azt a telket Vásárhelynek, mert az itteni főépítész úgyis megengedi, hogy oda felhúzzá 20 szintet. Igen, sajnos. Ez pont olyan, mint a nagy állomás mellett. Az a Förmedvény, ahol megint én voltam az egyedüli tanácsos, aki ellene szavazott, a 23-ból. Ha logikusan nézzük, a nagyállomás mellett több helyről hallottam, vannak urbanisztikával foglalkozó ismerőseim, oda egy intermodális csomópont dukált volna, ahonnan a buszról át lehet szállni a vonatra, és akkor például onnan tovább lehet utazni, taxira, parkoló, bubi biciklit váltasz ki, rollert kölcsönzöl, vagy bármi egyebet. Itt megint a hivatalnak a hibája volt olyan szempontból, hogy
azt a területet meg kellett volna vásárolni. Igen, na ez egy stratégiai ingatlan volt, amit viszont meg kellett volna vásárolni, nem pedig úgy, mint egyik másikat, amelyeket kinézzük, mert valamiért volt elővásárlási joga a hivatalnak rá, igen. De azért ezt mondjuk el, legyünk korrektek, hogy ez 2020 előtt történt. Így van. De lényegtelen, most már nem mondjuk, hogy ki volt akkor ki. Mi a hivatalról beszélünk? Igen. Mi a jövőre nézünk? Ezt meg kellett volna akkor venni. De ugyanakkor, ha a mostani tanácsról és a hivatalról beszélünk, a Szentgyörgyi parkhíd, az egyedüli parkhíd, amelyik jobbkész felől, ahogy jövünk Szentgyörgy felől, az is valamilyen formába átkerült a vasúthoz, a Cseferéhez. Igen. Én voltam az egyedül, amelyik elleneztem, hogy ne adják oda a koncessziónak, mert lezárják, úgy is odaadták, sőt, az RMDS még sőt, egy pici, egy pár szikra volt ottan Márton úrral. Le van zárva. Hány éve? 2 éve? 2 éve áll úgy lezárva. Félnek, előre volt tervezve, hogy mi lesz ott, hogy lesz, ki lesz, nem mondjuk, hogy... Félnek továbbadni, tehát tovább nem lépnek, de le van zárva. És egy parkíroz, amelyik le van zárva. Ha történik egy baleset, ha egy nagy autó félre kell húzzon, vagy jön valaki is a város, az egyedüli parkíroz, meg abba az irányba volt. Igen, annak volt egy olyan szerepe is, hogy esetleg akik jöttek tüntetésekre, felvonulásokra, oda lehetett félreállítani, mondjuk a buszokat igazoltatni például. Tehát volt ennek egy logisztikailag megalapozott létkérdése. És ott szoktak állni a radarral is. Ezt mondjuk nem hiányoljuk annyira, többen sem. A mai nap folyamán találkoztam egy érdekes adattal, és akkor ezen a záró kérdésem. A Városháza berkeiből kaptam az információt, hogy van a főtér mögötti parkolóház, amelyet most elkezdtek építeni, legalábbis ezt hittük. A parkszálló mögötti. A parkszálló mögötti, bocsáss meg. És na de ott nem az építkezés kezdődött el, ott a mintavételezés kezdődött csupán el. És itt egy fals kommunikációnak lehetünk a tanúi ennek kapcsán, hogy ott nem történt kapavágás, mindössze mintákat vesznek, fúrnak a földbe. Tehát az építkezések, ezt te értesz jobban, de én úgy emlékszem, hogy ott jóvá volt minden hagyva, és azt most ez kommunikálta a hivatal, hogy kiadták az építkezési, tehát licit volt, megnyerte a cég a licitet, és kiadták inkluzív a parancsot. Na most tudtommal, mikor egy tervet készítesz, nem az az első, hogy mintát veszel, ez a Studigeo, és utána kezdesz tervezgetni? Normális körülmények között igen, valahogy így kellett. De visszatérve ahhoz a tervhez, én nagyon, nem mondjam, hogy hibásnak, de valószínűtlenek én nyilvánítom azt, hogy valaki lemenjen 13 métert a föld alá, 4 szintet. Valahogy komplikált, hogy nagyon drága is. Azért a pénzért nem könnyebb lett volna megvásárolni 3, 4, 10, 15 ingatlant kereken körbe a főtér körül. Lebontottam volna, földszíni parkírozót csináltam volna, és bizonyos utcákat nyitottam volna, mert így is úgy is azt akarják, hogy egy pár főtéri utcát sétányá változtassák. Igaz. Jó, nem mondjuk, hogy mennyi pénzért, de sokkal könnyebb lett volna, és nagyon sok helyen vannak olyan ingatlanok, hogyha 2, 3 is azért a pénzét. Most már hirtelen nem tudom pontosan mennyi, hány millió euró. Nem, lejben tudom 76 millió, mintha lej. Igen, az kereken 15 millió igen. Körülbelül euró. 13 millió euró. A szakszervezetekkel szemben van egy hatalmas üres telek, ami eladó. Még csak le se kellene bontani semmit, mert üres. Vagy akkor... Ha már a kisajátítási jogoknál is tartunk, akkor megemlíthetjük azt az újonnan épülő toronyházat is, ami a színház tér mögött épül. Tehát oda is lehetett volna esetlegesen parkolóházat tervezni, és nem pedig egy lakóépületbe investálni. De ugye? Most a Bartók Béláról beszélsz. A Bartók Béláról beszélt. Hát azt valahogy úgy volt, hogy azt megadták az engedélyt, még Flóra idén megkapták az engedélyt. És ez egy visszaigényelt telek. Tehát ott egy része legalábbis. De lehetett volna más csinálni oda, és nem egy akkora épületet. Nem mondjam azt, hogy azt hiszem kb. 70 centitől van a Luxor épülettől, ami urbanisztikai szempontból nem tudom, hogy ment át, mikor ugyanakkor a Luxor, a cégünkhöz tartozik a Luxor, annyit kértünk, hogy mivel hogy a színházteret fennébb hozták, az ablakok lennébb maradtak, a víz folyik be az üzletbe. Engedjétek, hogy az ablakokat kicseréljük, és az oszlopok, és nem engedték. Több mint 10 éve tartanak így, és
Azt hiszem, hogy akkor abban megegyezhetünk itt zárásképpen, hogy bizony vannak olyan tételek és olyan hivatások, olyan feladatok, amelyek okán érdemes, hogy ott legyen az ellenzék, a mindenkori ellenzék a Városháza vezetések körül, és sikerekben gazdag esztendőt kívánok a számotokra, annak érdekében, hogy az észszerű és konstruktív ötleteiket sikerüljön becsatornázni a városnak az üzemeltetésébe, működtetésébe. Nézőink számára meg szeretném köszönni a figyelmet, én Brassai Hunor voltam, külön köszönöm a figyelmet és a jelenlétet meghívott vendégeimnek, Pápai László Zsoltnak és Kis Zoltánnak. Köszönöm szépen, kellemes estét kívánok! Köszönjük szépen, viszontlátásra! Viszontlátásra!